A gyógynövények mindent tudnak. A természet mindent tud. Annyira benne van a magyarságunkban a gyógynövények felhasználása, mindenképpen helyük van a mindennapjainkban. A gyógynövényes történetem egészen a családi gyökerekig nyúlik gyakorlatilag vissza. A nagyszülők, a nagymamám révén nagyon korán kapcsolatba kerültem a természettel, a gyógynövényekkel. Aztán, ahogy múlt az idő, folyamatosan kezdtem őket visszatanulni. Karmacson kezdtünk el gazdálkodni a férjemmel. Nem csak termeltünk már, meg feldolgoztunk, hanem ezeket az elfeledett gyógynövényes tudásokat szerettük volna átadni. Tudom, hogy melyik növényel mit kell tenni ahhoz, hogy a legmagasabb hatóanyagtartalommal meg tudjuk őrizni, és készítsünk belőle valamit. Itt vagyunk Gyenesdiáson, a Talabér-Bújtó-Rosvald vízimalomnál, ahol itt a Festetics fűszerkertben vagyunk. A hátsó részében van a mi kis herbáriumunk, és 2013-tól jött létre maga a kakukkfűporta. A középső fiunk, neki volt a kakukkfű a mindene, mindent azzal gyógyítottunk, ezért lett a nevünk kakukkfűporta. Ez nagyon fontos, hogy minden a saját nálunk megtermett gyümölcsből készül, teljesen hagyományos módon, ahogy én a nagymamámtól tanultam. Az őszkincse lekvár, ez a kislányomnak a lekvárja volt. Az őszi időszakban hát sajnáltam, ami majdnem, hogy veszendőbe került ősszel hulló gyümölcs, és összeszedegettem vele, és hát megfőztük az almát, körtét, birsalmát, és kitaláltuk, hogy tegyünk hozzá szegfűszeget és fahéjat, és ezt főztük egybe. Egészen különleges illata van a fűszernövényektől, egy melegítő hatású gyógylekvárként is lehet rá gondolni. Kislányom tényleg még nagyon kicsike volt, és azt mondta, hogy ez olyan igazi kincsanya, ez olyan őszi kincs. A almaecet is teljesen hagyományosan készül, azt viszont édesapám az eceteknek, ő kísérletezte ki itt a hosszú évek folyamán, hagyományosan készül szintén, és a saját almánkból teljesen egyszerű erjesztéssel hagyományosan készült, tehát semmi egyéb nincsen hozzá. De növény mögött van egy mese, egy történet, egy dal. Jött az a megérzés, hogy ezeket le kéne írni, és mondtam is a férjemnek, hogy szerintem ezekből mese lesz, és mondta, hogy hát akkor csináljuk meg, akkor legyenek meséink. Így jöttek ilyen nagyon egyszerűen a Manófüvek gyógynövényes családmesék című mesekönyveink, amikben a mi történeteinket írom le mesékbe. Zöld Manó a főhősünk, és hát igazából ő hozzaviszi a gyógynövényeket, gyűjti, feldolgozza, és közben mesél a gyerekeknek. Ha csak a mesékkel már valamit továbbadunk, és megmutatjuk azt, hogy érdemes visszatérni a természetbe, érdemes a földet megművelni, érdemes saját termékeket készíteni, és egészségesebben élni a gyógynövényekkel, akkor már jó ezzel foglalkozni. Zöld Manónak nagyon sok dolga van. Én nagyon-nagyon szeretem szívvel, lélekkel, máshogy ezt nem lehet.